A kíségi kör gyakorlásánál első körben felvesszük a szokásos alapállást, ez ugye kényelmes terpszállás, hogy térdek enyhén rogyasztottak, a kezeket felemeljük a mellkas elé, mintha egy nagy labdát karolnánk át. Fontos, hogy a vállak legyenek lazák, legyenek leengedve a kezek, mint a rá lenne csak akasztva a testünkre, a vállunkra. A felkar és az alkar egy nagy labdát karoljon át, egy ívet képezzen, mert hogyha közel van nagyon a kezünk, a kézfejünk a testünkhöz, akkor a könnyéknél nagyon sarkos, szögletes lesz a pozíció, és akkor itt energiát könnyen szórjuk. A nyelvhegyével finoman érintsük meg a szájpadlást, ugye ezzel a kísérő kör alkotó befogadó és kormányzó meridiánt összekapcsoljuk tulajdonképpen a szájüregbe. Ugye a gátizonnál autós összekapcsolódik, tehát ott nem kell külön foglalkozni vele. Felvesszük a megfelelő pozíciót, ugye ez azt jelenti, hogy a gerinc természetes eslakját egy picit elkezdjük kiegyenesíteni. Ez ugye a legkönnyebben úgy történik meg, hogyha finoman elkezdjük tolni a talajt a talpunkon, de nyomnánk a talpunkkal a talajt, amit el akarnánk taposni, de csak úgy finoman, szinte csak gondolatérzés szintjén. Ettől a gerincoszlop elkezd egy picit kiegyenesedni, automatikusan, ha jól csináljuk, akkor a medencénk megbillen, a farokcsont picit befelé billen, a keresztcsont kicsit hátrafelé billen, ugye a karokat, ahogy felemeltük, ahogy karoljuk a labdát, a mellkas egy picit homorú, a háta egy kicsit domború, és a gerinc természetes S alakja egy picit egyenesebbé válik. Ha jól csináljuk, akkor a nyakunk is finoman nyúlik fölfelé, szinte csak érzésszintjén, ha ez magától nem történik meg, akkor lehet arra figyelni, hogy a nyakunkat mintha nyújtanánk fölfelé, de nagyon fontos, hogy ez csak érzésszintjén szinte. Tehát nagyon lazának kell lenni, olyan érzés kell lenni a fejben, mintha csak rá lenne ültetve a nyakra, a gerincoszlopra, tehát nem az izmok tartanák, a nyakizmok is teljesen ellazulnak. Egy picit, hogyha ilyen erősebb szél fújna, akkor olyan, mintha fújdogálna a fejünket nyugodtan a nyakunkon. Persze nem esik le. Jó, amikor ezt a pozíciót felvettük, akkor kezdődik ténylegesen maga a kíségi körnek a gyakorlata végrehajtása. Első lépésként belélegzünk egészen le mélyen a hasba. Fontos, hogy használjuk az elménket, a képzelőerőnket, és elképzeljük, ahogy a levegővel együtt energiát is beszívunk az órunkon keresztül egészen le az alsó tántyénbe. A belégzés után egy értelemszerűen kilégzés következik, a levegőt kifújjuk, viszont az energiát szépen vezetjük tovább az alsó tántyénből le a gátizmon lévő ujjimpontba, onnan tovább a kormányzó meridián vonalába, a gerincoszlopnál, föl egészen a koponyára, föl a fejtetőn lévő bájhújpontig, és onnan még mindig kilégzéssel visszük tovább a homlok közepén, az orron és a felső ajkon keresztül be a szájüregbe, és a szájpadláson ér véget. Ugye ez volt az első kilégzés. De ez egy teljes kör. Ezt a kört tudjuk folytatni úgy, hogy a következő belégzéssel ismételten, tehát minden belégzésre ugye új adag energiát szívunk be, de amit egyszer már végigvittünk, az nem áll meg ott a szájüregbe, hogy gyakorlatilag ami a szájban van az első belégzésből, az első körből energia, azt most a belégzéssel visszük le ugyanúgy az alsó tántyénbe, és hozzákapcsoljuk a frissen beszívott levegővel együtt beszívott energiát. Tehát itt már 2 adagnyi energiát viszünk az alsó tántyénbe, innen majd tovább kormányzó legyen végig a szájra, és ezt bárhányszor megcsináljuk, ismételjük ezt a ciklust, és mindig, amikor új és új belégzést csinálunk, új és új adagnyi energiát veszünk magunkhoz, és ezt keringetjük tulajdonképpen a kíségi körön. Ez nincs megszabva, hogy hányszor kell csinálni, nyugodtan lehet akár hányszor, amennyi jól esik. Nagyon fontos, hogy a kezdő tanítványoknál még csak sima, tehát normál légzést használunk, ami ugye úgy néz ki, hogy belégzésnél megemelkedik a pocak, kilégzésnél besüllyed a pocak. A haladó tanítványoknál, akinek már engedélyeztem, az csinálhatja fordított légzéssel, de csak és kizárólag ők csinálhatják fordított légzéssel, mert sajnos, hogyha a szervezet még nem készült fel a fordított légzésre, és valaki elkezdi gyakorolni, akkor azzal árthat is saját magának, tehát ezért nem célszerű fordított légzéssel csinálni mindenkinek. Jó? Ilyenyi lenne, gyakorlatilag bárki gyakorolhatja a kíségi kört, aki már kicsit is tárcsizott, csikungozott, egy nagyon egyszerű és nagyon hasznos kis gyakorlat. Jó gyakorlást!